Sziasztok, kedves hobbiszakácsok! A mostani recept egy fokkal bonyolultabb lesz, mint a megszokott, de ettől sem kell megijedni, plusz a végeredményt tekintve mindenképpen érdemes kipróbálni, és biztos, hogy mindenkinek ízleni fog. Kezdésnek kockázzuk fel a csirke mellett, majd rakjuk át egy nagyobb tálba, szórjuk meg sóval, borssal és keverjük össze. Aprítsuk fel a petrezselymet. Most keverjünk össze mindent. A tejfölt, reszeljünk rá 10-15 a sajtot, adjuk hozzá a petrezselymet, a 2 tojást, a lisztet, és az egészet alaposan dolgozzuk össze. Egy gőzgerinc formát vajazzunk ki, és szórjunk meg zsemlemorzsával, hogy a békön ne ragadjon le. Ezután szépen rakjuk bele a békön szeleteket egymás mellé, az utolsó 2-t általában félbevágom, és azt teszem a szélére, majd szedjük bele a csirkemelles masszát. Hajtogassuk fel az oldalain kilógó szeleteket, hogy befedje az egész masszát, majd kenjünk rá egy kanál tejfölt és szórjuk meg sajttal. Tegyük át a formát egy tepsibe, ami alján sütőpapír van. 170 fokon süssük 40 percig, majd fordítsuk ki a húst a tepsibe, és 220 fokon további 20 percig süssük, hogy szépen megpiruljon. Sőt, krumpli tökéletes köret mellé. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tetszett, és jövő héten találkozunk. Sziasztok!